kutya feláll, hörögve megmutatja sárga metsző és tépőfogait, majd tátott száját oda igazítja, ahova eddig az orrát dugta. Az összes pénzem a földre szól. A hajléktalan végre megáll, visszafordul, elnéz mellette, aztán az állat mellé térdelve mohón a pénzt keresi. Régen élhetnek együtt, szinte egykorban. Összeszedi a pénzt, zsebre teszi, megsimogatja a kutya fejét, aztán elindul. Mielőtt eltűnne, a sarokról visszakiáll. Ennyire már magáé lehet. Üvölteni kezdett. Várjon! Vigye el! Vigye el! Azt mondta a rendőr, az eredmény reggelre lesz meg. Legrosszabb esetben is még 5 óra, legjobb lenne átadni az egészet, gondoltam. A 10 bejött, letett elém a kávét, lejött velem szemben, megköszörült a torkát, és azt mondta, rossz híre van. Hátradőltem, recsegett a székem, kényszeredtem, mosolyogtam, és nyújtottam felé a tenyeremet. Nincs semmi baj, nem mostam még meg. Számítottam rá, hogy elrontják vagy elveszítik, levehetik újra, kezdjék csak előről. Nem a mintával van gond, mondta halkan.